most össze akarjuk szerelni, meg akarunk majd egy így ilyen új fehéret. Lego helyett a fürdőszobájuk felújításáról álmodik a pálfai Buzás Ricsi. A 9 éves kisfiú 4 testvérével együtt áprilisban vesztette el az édesapjukat, az anyjuk már évekkel ezelőtt elhunyt. Az 5 testvér közül 4-en 18 év alattiak. Ricsi a legfiatalabb, most a gyász mellett mégis olyan dolgokkal kell foglalkoznia, amivel csak a felnőttek szoktak. Hiányzik nagyon apukám, meg így az egész család így nagyon szomorú, hogy ő elment, és akkor remélem, hogy jobban fog menni minden, és reménykedünk benne, hogy tovább így lesz, ahogy elterveztük az életet. A legidősebb 18 éves fiútestvér napközben dolgozik, hogy el tudja a húgait és az öccseit tartani, és ugyanígy tesz a 16 éves Zoli is, aki mivel most nincs iskola, el tud járni a földekre a kenyérre valót megkeresni. Én is járok napszámba ide-oda, most nem kellett menni iskolába, ez a vírus miatt én is járok napszámba, akkor a sógorom is megy napszámba, és akkor így vettük állatokat is, így próbálunk létezni. Az 5 testvérért a falubeliek összefogtak, a családsegítő szolgálat és a Roma Nemzetiségi Önkormányzat is segíti a gyerekeket. Ruhákat, tartós élelmiszert és pénzt is gyűjtöttek nekik. Utóbbiakból viszont lassan kifogynak. A legfőbb segítőjük azt mondja, ráadásul a házuk alatt csőtörés is volt, amit ugyan ideiglenesen elhárítottak, ám az épület egyik oldalfala felvizesedett és félő, hogy kidől, ezért a gyerekeknek újabb sürgős segítségre lenne szükségük. Innentől kezdve azért egy jó komplett brigád azért, ha jönne vagy segítene, anyagilag meg lehetne oldani, akkor tényleg az egy nagyon nagy előrelépés lenne. A gyerekek most abban bíznak, hogy hamarosan lezárul az édesapjuk halálakor indult hagyatéki eljárás, akkor ugyanis visszakaphatnak egy területet, ahol korábban, amikor még a szülők is éltek, állatokat tenyésztettek.